First video I ever posted on this channel was called The Problem with Women in Games and Why It's Killing Hype. Over the last year, we have come back to this topic several times and I have Ennyi. expanded on my thoughts, but a very small Tetszik. optimistic part of me was kind of hoping that by now it would begin to De hogy már így kezdte, érted? Ja, probléma a nők. Hát figyelj, de amúgy ez így van. Szóval itt nem arról van szó, hogy egyszerűen szimplán ezeknek a nőknek teljesen más az elképzelésük arról, hogy mi az, ami szerintük ugye működik. És ez az elképzelés, ez egyértelműen rossz, mert hát ugye nem hiába zárnak be ezek a stúdiók, nem hiába zárnak be a cégek. Érted? Nem hiába van a Sony most már, érted, az elmúlt 5-6 év alatt 3 milliárdos mínuszban. Ez ilyen egyszerű, és nem hiába jönnek fel egyre jobban ugye a keletről származó játékok. fade into obscurity, become a distant memory. Well, if last week has shown us anything, unfortunately, that is not the case. But before we get into all of that, there actually was a ton that happened this past week. We saw lots of updates, news, reveals, and there is so much that I am excited about. First being Jeff Keighley's High Guard redemption arc, which even though the feed was stutter maxing almost the entire live stream, he got off to a great start by completely mogging both the State of Play and Xbox Showcase. Summer Game Fest opened up on Resident Evil Veronica, which is very exciting. I cannot wait for this. Ne hülyéskedj, érted? Ott van például a Resident Evil Veronica, tök jó. Érted? Kit érdekel, hogy nő van benne? Szóval például ott van a Resident Evil franchise is, érted? Ott van Jill Valentine, Veronica, a faszom tudja még ki, érted? Hogy női főszereplőkkel van tele, és mindenki szereti. És mennek, érted? Ezt mondom, itt nem azzal van a probléma, hogy nővel kell játszani egy videójátékba. Az a sok faszopó köcsög, érted, aki ezt állítja, azok mind hülyék. Ugye itt a probléma az olyan emberekkel van, akik képesek ezt állítani rólad, hogy neked az a problémád a God of War leufejjel, hogy nővel kell játszani. Nem. Itt a probléma a címében van. Itt a probléma azzal van, hogy van egy franchise, akinek az identitása ugye, az Kratoshoz köthető. Ha lenne fasza, érted, ha biztos lenne a munkájába a Sony, és lenne fasza, akkor nem rakta volna oda a God of War címet, akkor érted, mert hogyha annyira reklámozza a Sony azt, hogy női vezetők nélkül, női lead nélkül a játékok ma már nem léteznének, akkor nem folyamatosan férfiak által bepromózott franchise-okra húznák rá a női főszereplőket. Remake. You guys probably know if I had to pick a AAA dev that I think is really crushing it right now, it would be Capcom. They have been on such a roll lately. We saw the reveal for Final Fantasy VII Revelation, the third and final parts of the remake trilogy, and learned that the lovely Tifa is joining Street Fighter. Monster Hunter Wilds is getting its big expansion. Power World is finally hitting 1.0. Jelenleg a Capcom és a Square Enix a legnagyobb triplás játékfejlesztők. És érted, a sikerük az egyszerűen csak az olyanok nem veszik észre ezeknek a cégeknek, ezeknek a triplás játékoknak a sikerét, akik el vannak havazva azzal, hogy szopkodják a női faszt. Ez ilyen egyszerű, és kurva nagy különbség van a között, hogy te szopod a női faszt, és hogy játszol egy nő által alakított főszereppel.
Mert ez itt egy női fasz. Meg ez itt egy női fasz. Női fasz. Női fasz. Ez ráadásul egy férfi által eljátszott szerep. Egy férfi a modell, egyébként, ugye, Atsunak a modellje, és ő volt az, aki mókepelte, ugye, Atsut. Egy transz férfi. És érdekes módon azok az emberek, akik az ilyen játékokat támogatják, azok megpróbálják neked megmagyarázni azt, hogy te gondolod rosszul. Hogy szóval pont most az elmúlt pár napban volt beszélgetésem egy sráccal, aki tudod így megkérdezi tőled, hogy neked mi a véleményed például a Ghost of Yoteiről. Elmondtam neki ugyanezt, hogy én azért nem játszok vele, mert nem támogatom az LGBTQ kultúrát, és nem vagyok hajlandó játszani egy olyan játékkal, amiben egy férfi játszotta a nőnek a szerepét. Ugye a mókepes munkát. És eleve viccesnek, eleve ugye nevetségesnek tartom az elképzelést, hogy egy 12 éves lány önkiképzéssel Ray Palpatine módjára minden harcművészetnek, meg minden kardforgatásnak a mestere lesz 16 év alatt. Úgy, hogy egyébként semmi más nem volt, csak egy Ronin, meg egy felbérelhető katona, ugye mercenary volt, és elit szamurájok, meg 40-50 éves, érted, kiképzett harcosok ellen kiáll és győz. Nevetséges az elképzelés. És megpróbált meggyőzni engem arról, hogy én ezt rosszul gondolom. Szóval ő így kikérte a véleményemet, és utána megpróbált meggyőzni arról, hogy én ezt rosszul gondolom. Pedig én csak elmondtam a véleményemet. Szóval én nem meggyőzni akartam őt, én csak válaszoltam a kérdésére, ő viszont meg akart engem győzni arról, hogy ez a játék jó. Szóval érdekes módon azok az emberek, akik támogatják ezeket a játékokat, és szopkodják a női faszt, ők nem meghallgatnak téged, vagyis hát, hogy nem megértenek téged, hanem megpróbálnak meggyőzni téged arról, hogy te gondolod rosszul. Ugye? Milyen érdekes, hogy ezek azok az emberek, akik ugye egy úgynevezett echo chamberbe élnek, hogy csak is a saját vízhangjuk az, ami megfelelő. Szóval ezek a női faszopkodók. Ez a definíciója számomra. On July 10th, and I just know Nintendo was coping hard watching Jeff and the audience hype it up so much. The Blood of Dawnwalker, the vampire RPG from the X-Witcher crew, is coming this September, along with any other game that has apparently ever been made, but it looks great. On Amusha, Way of the Sword showed up at State of Play. I played through the demo and I enjoyed it, although Capcom, I do have to ask, what are we doing with that chatty inanimate gauntlet? Making me a little nervous. A very quick aside here, this actually reminds me of one of my minor complaints about Pragmata. Even though I loved the game, Hugh and Diana did not give you a moment of silence. Ez évben a Capcom az learat. Konkrétan mindent visz. Stellar Blade of Blood Rain was announced, and I am very excited for this. And of course, we will be coming back to Eevee and just a bit. Mortal Shell 2 beta. Érdekes módon azzal a női főszereplővel sincsen senkinek se baja. Legalábbis ugye a normális emberek közül, mert a sok fogyatékos geci megpróbálja beklémelni, hogy ott egy gyerekkel, vagy hogy túlságosan úgy néz ki, mint egy gyerek. A Stellar Blade Blood Rain-ben. Mi a fasz? Miért van az, hogy ezek az emberek ezek nem képesek normálisan gondolkodni? Hogy
ezeknek az embereknek volt problémájuk, meg pedofilnak hívtak téged azért, mert játszottál pragmatával, és megint egy keletről származó játékról van szó. Hogy azok az emberek, akik azt mondják, hogy ez normális, ez gusztustalan. Fogyatékos gecik. Excited for this, and of course we will be coming back to Eevee in just a bit. Mortal Shell 2 beta is out. I'm playing through that now. Oh, It's yes, pretty ez impressive kurva so jó far. lesz. Alien Isolation 2 Nagyon is tetszett. finally happening 12 years later, and it looks incredible. Will IGN give this game another 6? I don't know. Wow. Only time will Bár igen, mondjuk ugye IGN, szóval onnan tudjuk, hogy jó, hogy szar pontot ad neki. Onnan tudjuk, hogy jó a játék. tell. We got another look at Beast of Reincarnation from Game Freak. Yes, the Pokemon studio. You'll play as Emma, so I'm very excited to adventure as én is her and várom. her wolf companion named Ku. Wow, és megint egy nő, érted, megint egy női lead, és teljesen oké játék. This August. Xbox did a whole deep dive on Gears of War E-Day, which is an Xbox exclusive, but it is still coming to PC. We got a brand new Spyro in the works. There is the remake of Halo 1. Na végre, érted? Spyro, bazd meg. Hallod? Hát menj már, hát ez... But it is still coming to PC. We got a brand new Spyro Mióta nem kaptunk új Spyro játékot, és mekkora jó, bazd meg. Tudja, hogy játszani fogom, ezt kurvára várom, bazd meg. in the works. There is the remake of Halo 1 coming, and Persona 6 was officially announced along with the reveal of Persona 4 Revival. We saw more of Fable, which I didn't even realize was Fable for like the first half of the trailer, but the more I see of this game, the less excited I am for it. I'm so sorry. In my opinion, it is just feeling more and more like a generic Western fantasy slop. To be fair though, I do think what we saw of Haley Atwell's performance as Isabel was really good, and while I personally feel like she actually... Srácok. Szóval Microsoft. Meglátjuk. looks a bit closer to her normal self and better than literally any other character that we saw in that whole trailer, Western devs just cannot help themselves. It is actually crazy to see how they keep failing these beautiful Hollywood actresses, which, speaking of, it is not anything new and definitely not new to the Fable franchise, but AAA continually hiring these big Hollywood actors for these massive projects cannot be cheap in an industry that is actively struggling and raising costs on everything. I legitimately cannot believe Jack Quaid was actually used to mocap or block for the Cube in God of War. Why didn't they just have someone else stand in for that? Why does that character... Amúgy igen, teljesen. Szóval, hogy így választottak egy olyan srácot, egy olyan szerepre, ami teljesen lényegtelen, mert lényegében a Boys-ban is, ugye ő volt a Pussy Boy, ugye? Ő volt a kis tehetetlen, konkrétan tényleg semmi más nem volt. Egyszer-kétszer volt egy-két jó ötlete, de egyébként semmi más nem volt, csak egy Pussy Boy. És választottak egy ilyen karaktert, egy ilyen személyt arra, hogy eljátszon egy zselékockát. Mindegy. Exists in the first place, I don't know, but like I said at the start, this week has been a lot. But the one announcement that we just have to talk about right off the bat is, of course, State of Play's big reveal, God of War Laufey. The new mainline God of War game confirmed by Sony themselves that does not feature the God of War. And I knew as soon as this game... Ennyi. Ennyi, bazd meg. Én is ezt mondom. Kurva nagy. Mennyien mondják ezt? Egy God of War játék, amiben nincsen benne a God of War. Ennyi az összes probléma. Ez az egy mondat, ami egy az egyben leírja, hogy mi a probléma. És az embereknek, mint én, a normális embereknek, ugye, ennyi a problémája. Csináljanak neki egy új franchise-t, amit nem úgy hívnak, hogy God of War, ami a csajra épül. És ennyi lenne a probléma megoldása.
game was revealed, any feedback or criticism surrounding the creative decisions, the sidelining of Kratos in his own franchise was immediately going to be overtaken by the gamers hate women crowd, and it has been very Így van. interesting to see how És ha te ezt megmered szólalni, akkor te misogynistic vagy, akkor te nőgyűlölő geci vagy, bazd meg. Érted? has evolved from you're sexist, you're just a gooner chud, to you Így know van. what? If you'd rather play as Kratos in your God of War game, you're actually just gay. The discourse is basically a Case. hydra at this point. Each time you chop off one gamers hate female character's accusation, 3 more grow back to take its place. And this gets us back around to the very start of this video, this ongoing meg. pattern of female characters in games and how they are continuing to be misrepresented and treated in the West, most notably by AAA, and I'm tired, boss. First off, Sony was out here hyping up this state of play like crazy. We had a very early countdown, lots of industry buzz about it. They even brought it back to select movie theaters for the very first time since 2018. Even I was getting super curious about what was about to be revealed, but after they opened with Wolverine, my brain went 2 directions. The first being, no way, are they actually the ones to get to show off more GTA 6? And the other being, oh, we're about to get more intergalactic, aren't we? Imagine my bazd meg, surprise na, though az when is it geci. ended with Na, látod? Erről beszélek. És hogyha csinálnak érted egy új franchise-t, azt meg így néz ki, bazd meg. Arról nem is beszélve, hogy ugye erről a csajról tudni kell, hogy hatalmas aktivista, nyíltan támogatja ugye azt, hogy a rendőrség az ugye a rendőrség ellen van, ugye, ICE ellenes aktivista, és utálja a gamereket, ugye? Ne felejtsük el. Mindjárt megtalálom a képet majd. God of War laundry. After the 20-minute reveal, within a few minutes, my whole feed was talking about it. Hot takes, memes, defenses of the defenses, people splitting into different camps, fans saying it is not a God of War game without Kratos. Why would we want to play as his 45-year-old dead wife? Other fans who are excited about it, and some people who just really hate the cube. However you dice it though, the backlash was real and pretty significant, and the fast reaction from Santa Monica on everything was pretty telling. Pretty quickly after it all started, they went into full PR mode, basically this reassurance of, don't worry, Kratos is still the God of War, we promise we have so many more stories to tell with him, please just come along for the ride with Faye. Although, given production timelines and the fact that Sony themselves called this a mainline entry, I know we've got the remakes coming, but probably we will not see a brand new Kratos game for, I don't know, 6 years or more, so that promise from them is doing a lot of work. But my favorite part of this whole thing was when Domino's UK tweeted out that a God of War game with no Hallod, még a Dominó is beszólt nekik, bazd meg. Azt a kurva el. No Kratos is like a pepperoni passion pizza with no pepperoni. Some random intern being more in line with the audience than actual Santa Monica themselves. And instead of just ignoring it, Santa Monica fired back with, okay, thanks for the feedback, Domino's Pizza corporate account. And yes, I guess that is the best that they could do. Shortly after came the headlines defending the Ja, hát ugye, mivel egy nőgyűlölő köcsög vagyok, ugye, nézek pár videót arról, hogy a más nők ugye miképpen reagálnak a God of War lávúfejre. ja, tegnap pihi volt. them getting rage baited by a pizza company, and I don't see how any of this is how a confident studio behaves. You don't reassure people that hard and fast. You don't get baited by a pizza chain over a creative decision that is supposedly working very well, publicly saying that you're disappointed and hoping people will give the game a chance. You shouldn't have to put on a brave face just because of the latest entry in your decades-long established franchise. A studio that trusts its premise and its audience... És ennyi, bazd meg, ezt mondom. Mindenki csak ezt mondja, mindenkinek ennyivel van a problémája. Nem arról van szó, hogy szar lesz a játék, nem arról van szó, hogy nem akarnak játszani nővel, hanem arról van szó még mindig, hogy egy több mint 20 éves franchise-ról van szó, amit Kratosra épült. Ő volt érted
a központ, ő volt ez ilyen egyszerű. Érted, az identitása az egész God of War franchise-nak Kratos. És ha lett volna fasza a PlayStation-nek, akkor nem rakja oda, akkor csinál egy új franchise-t, érted? Hogyha annyira foglalkozik azzal, hogy nő legyen a főszereplő, akkor csinál egy új franchise-t, és ráépíti Laufeyre. De nem. Érted? Ha biztosak lennének a sikerükbe, akkor nem rakták volna oda a God of War nevet. És ennyit mond mindenki, érted? Ennyi a probléma mindenkinek. Just shows you the game and lets it speak for itself. And funnily enough, in the same week, we got to watch a studio do exactly that. Over at Summer Game Fest, Shift Up announced Stellar Blade Blood Rain with a brand new lead named Evie. I think the gameplay and graphics look really incredible. I am very excited. És most ez az új, igen, és most ugye a Stellar Blade Blood Rain, ugye, ez az új baromság, hogy túl gyerekesen néz ki benne a karakter. Szóval, hogy érdekes módon ezek, érted? Hát figyelj, mondom, tudod, ez nem a nőnek a sztoria. Érted? Szóval, hogy értem én, hogy benne van az univerzumban, benne van. De a God of War franchise, a név, az Kratosra épül. Ennyi. Érted? De szóval, hogy érted, nem egy Far Cry-ról beszélünk. Hát igen. A John Wick, így amúgy igen. A John Wick franchise az Keanu Reevesre épül, és John Wickre. Ja. Nem tudom, sorozat mi? A sorozatról nem tudok. Volt neki sorozat? Vagy én nem tudom, miről van szó. Én csak a filmeket láttam. De például ott van a Mad Max Furiosa, amiben nem volt benne Mad Max. Például. Szóval, hogyha érted, tényleg annyira biztosak lennének ezek az emberek ezek az emberek a saját munkájukba, akkor már nem egy férfiak által felépített franchise-ra húznának rá női filmeket. Ennyi. De ezt mondom, látod, erről beszélek. Ott a balerina. Mindenki tudja, hogy a John Wick univerzumban játszódik, de nem volt ott, hogy John Wick balerina. Nem? És mégis, és így, hogy érted az, hogy balerina volt a neve, senkinek nem volt problémája vele. Amúgy igen, ez is egy tök jó példa. Szóval ezt mondom, hogy itt is mindenki tudta volna, hogy ez egy God of War univerzumba játszódik, ez a játék, ha nem rakják oda azt, hogy God of War. De így, hogy ott van az, hogy God of War, bazd meg. A God of War az Kratosra épül. Nem egy Far Cry játékról beszélünk, mert például egy Far Cry játékban ugye mindig más a főszereplő, és mindig máshol játszódik, ugye nincsen két egymás követő rész, de ugyanabban az univerzumban játszódik. Vagy mint például a Final Fantasy. Érted? Minden egyes Final Fantasy játék más szereplőkkel, más univerzumba, ráadásul ugye még ugyanabban az univerzumban se játszódik, de bizonyos nevek fel vannak használva benne, és kész, és megy. Senkinek nincsen problémája vele. Itt viszont egy olyan franchise-ról beszélünk, ami egy karakterre épül. Már több mint 20 éve.
Már vagy 6 részen keresztül? Ennyi a problémája mindenkinek ezzel. It is looking a bit different from the first game. The combat has Ja, igen, és akkor visszatérve ugye erre az izére, hogy ja, most az emberek ki vannak akadva azon, hogy túlságosan gyerekesen néz ki a főszereplő. Így van. Ez pontosan így van. Képzeljünk el egy olyan Halo játékot, amiben nem Master Chief főszereplő. Tény is való, hogy a Halo 5-ben már voltunk más karakterekkel is, vagy ott a Halo Reach, ott se voltunk Master Chief-fel, ugye? Csak ugye ugyanabba a háborúba játszódott. Bár igen, érdekes, így van, ugye, érdekes módon a Halo Reach-nél senki nem akadt ki azzal, hogy nem Master Chief-fel voltunk. Itt viszont ugye, na, mégse tetszik. Nekem se tetszik. Valószínűleg itt benne van az is, ugye, hogy az embereknek azért nem tetszik, mert tudják jól, hogy mi történik. Ugye? Mert a Sony ugye folyamatosan rossz döntéseket hoz, és minden egyes játékuk jóformán bukik. Hogy ahogyan itt látszik is a képen, ugye a fejem fölött, minden egyes franchise, jó, most a Witcher-t ne vegyük bele, de ugye lényegében minden egyes PlayStation cím szépen lassan női leadeket kap. És hát, érted, azért Kratos egy igencsak meghatározó figura szerintem. Egyértelmű, hogy nem tetszik az embereknek, hogy van egy játék, amit róla neveznek el, ami az ő franchise-ához tartozik, és nincs benne. Ennyi a probléma. És ja, igen, és ugye akkor arról most lemaradtál, de például ugye a God of War egy rendezője és vezető designere is egyébként megszólta ezt a választást a PlayStation-nek, hogy nem így nem egy eladható terméket készítenek, hanem megint érted, csak reklámozzák azt, amire az emberek nem kíváncsiak. Ugye? Ezt mondom, hogy én nem játszanék egy olyan Tomb Raiderrel, amiben nincsen benne Lara Croft, hanem nem ő lenne a főszereplő. Mert a Tomb Raider franchise-t azt Lara Croft ugye definiálja. Jó, hát de ezt mondom, hogy ettől függetlenül nem mondom azt, hogy egy szarjátékról beszélünk. Itt csak szimplán, érted, megpróbálják megint letolni. Szóval nem tudjuk még, hogy milyen játék lesz. Szóval ezt mondom, hogy valószínűleg egyébként nem egy szarjátékról beszélünk. Bár az tény is való, hogy az, ahogy demóztatták a legelején a játékot, hogy köcsög, kibebaszott világok ellen kell harcolni, érted, az anyukával. Na hát azért az ott az izé volt, na. Ott azért kiborult a Billy egy kicsit, hogy na most akkor ez egy God of War játék? Úgyhogy, na. shifted from the blade over to gauntlet and melee.
The music still sounds fantastic though. And it is self-published now, not by Sony. Aha. And even though Hát azt I nem was vágom. really sad to see that Eve is no longer the main character, the studio said that Evie is connected to Eve and that the goal is not to outdo her, but to make a character that players can connect with even more. They also mentioned that while looks are important, they are not everything, and they are heavily focusing on Evie's personality and improving the writing, which I think is great. So now we have got two studios, both handing you a new female lead, and this is where the whole Így van. you just hate female Semmi, characters semmi, thing. semmi probléma nincs azzal, érted? Meg hát ugye, figyelj, érdekes módon azok az emberek, akik azt mondják, hogy ez a női karakter megfelelő, azok utálják a legjobban az olyan játékokat, mint a Stellar Blade. És de közben azt reklámozzák, hogy mennyire fontos az, hogy a nők is reprezentálva legyenek az ilyen játékokba. Na most mégis mi a faszomról beszélünk, ugye? Ja, Doom játék, Doom Slayer nélkül, szóval azért mondom, hogy vannak itt sok példák, érted, ahol elcsúszik ez az egész. Meg arról nem is beszélve, ugye, hogy mutattak képeket, meg valószínűleg ez Finally a shows lány its is. hand once again, Ugye because ez a csaj is fog nobody is mutatni actually képeket. Ugye, hogy szándékosan elcsúfították benne a csajt, mert egyébként egy tök vonzó, tök jó kinéző színésznőről beszélünk. És amit ugye az előző izéba is mondtam, hogy számomra ugye ez a Liu Fei, akit mi láttunk ugye ebbe a demóba, ez kurvára nem az, akit mi megismertünk a God of War Ragnarokba. Érted? Szóval, hogy itt egy 180 fokos fordulatot vett az egész. Azért érted, ott már volt, a God of War Ragnarokban ott már volt egy betekintésünk arról, hogy egyébként egy intelligens nőről beszélünk, itt viszont meg leköpi, érted, az ellenséget, meg megfenyegeti, hogy még egyszer hozzámész, akkor megöllek. Az bazd meg utána még 6-szor hozzáér a pali. Nevetséges, érted? Mi a faszomról beszélünk? Hogy már írnak egy női karaktert, érted? Akkor most volt egy stílus, érted? Volt egy alapfelvetés arról, hogy ez a karakter, ennek milyen a személyisége. Ezt a személyiséget mi itt kurvára nem látjuk. Female leads. We have had 30 plus years of beloved ones, plenty of which are my favorite characters, and the lineup that people are hyped for right now is stacked with them. The demand has never been no female leads. The demand is accept our female leads, but Így then van. when someone goes and creates one that doesn't quite fit into that narrative, it Így is, van, így oh van. no. Tudod, not that. ezek azok az emberek, akik azt mondják, hogy mi mindenkit elfogadunk, mi mindenkit szeretünk, DEI, love is love, tudod, LGBTQ, ami lehetséges, tudod, minden bullshit. Aztán utána azt mondják, hogy itt vannak azok a dolgok, amiket neked mondanod kell, amiket nem mondhatsz, amiket követned kell, egyet kell értened velük, vagy különben nem támogatunk téged többé. Tudod, ez az LGBTQ DEI kultúra, ami most neked azt mondja, hogy neked ezzel kell, érted, erre kell, hogy kiverd, mert ez nem megfelelő. Faye is just the latest example of the whole Western AAA female character problem. Played Így by van. Deborah Ann Wall, an van. actual stunning woman. Egy teljesen korrekt nőről beszélünk, basszod, ez meg mi a faszom? Bazd meg. Ja, és akkor ugye ilyenkor jönnek azok a példák, hogy hát de a Stellar Blade meg egy nem megfelelő, vagy mi az ilyen hamis képet állít fel arról, hogy hogyan néznek ki a nők a videójátékokban, hogy túl jól néz ki a videójátékban a nő, és hogy nem realisztikus képet állít fel, meg ilyesmi, tudod. Aztán ugye láthattunk egy képet, Karen Page, a mémek nagyon kemények.
Aztán ugye láttunk egy képet ugye a modellről, akiről ugye mintázták, akit beszkenneltek ugye Eve karakterének, és hát ugye konkrétan ugye a modell jobban nézett ki, mint a Eve karaktere a játékban, ugye. Szimplán, érted? Csúnya dagat amerikai nők, vagy nőnek öltözött férfiak panaszkodnak azért, hogy a koreaiak és az ázsiai lányok szimplán jobban néznek ki, mint ők. De ugye ez egy tény, ugye ez biológia, ez genetika, hogy a koreaiak, nem is a koreaiak, az ázsiai nők, azok másképp öregednek, ugye lassabban öregednek. Rajtuk nem látszik annyira egyébként ugye a kor. És ezért van az, hogy szándékosan, érted, a nyugati kultúrának próbálnak megfelelni, bazd meg valamiért ezek az emberek, és ilyen karaktereket, mint ez, ilyeneket alkotnak. Mert szerintük ugye ez az, ami reprezentálja a szépséget. Hát nekem ez a vöröshajú bige, ez jobban bejön, de hát egyértelmű, ugye, hogy az amerikaiaknak az igényeit kielégítsék, ugye el kellett csúfítani. Szóval ez full fogyatékosok, az meg. Ismét, nem egy eladható terméket gyártanak, hanem egy terméket, amin keresztül valamilyen üzenetet próbálnak ugye közvetíteni, amit meg senki nem vesz meg. Mert ha megvennék, akkor nem így néz neki a Sony-nak a izéja. Ugye? Nem így néz neki a Sony-nak a sztokja, a PlayStation-nek. Szóval nagyon, nagyon érdekes tény, 6. hó 2. Na, itt volt a State of Play. És konkrétan szabad esésben van megint a sztokja. A State of Play óta megy lefele megint a sztokja a PlayStation-nek. Hát ez szerinted, érted, miről beszélünk? Ez konkrétan a stock, a PlayStation-nek a stockja reprezentálja az embereknek a véleményét arról, hogy mit képvisel a PlayStation jelenleg. Woman, nobody is disagreeing with that. Even the people defending her design agree. They are sharing her real-life photos going, you don't like this? See? She is gorgeous. And yes, she is. That is kind of the whole point. Igen. Even her Semmi current baj day nem lenne, photos, if hogyha you want úgy to be néznek ki super a fair, játékban is. when you put them next to the in-game model, there is a noticeable gap, and that gap is not on accident. Despite what we have been told, it is not a tech limit, it is not just the lighting. You can see it the second you put the two side by side. It's the same issue we've talked about on this channel 100 times already. The one that only ever happens in the West. Fable, Star Wars Outlaws, Mary Jane, and Spider-Man 2, the new Jean Grey, and Wolverine. Actually, most characters in that game. A beautiful actress or just a strong original design gets run through. Ott voltak a színésznők, mindegyik kurva jól néz ki, bazd meg. Fogták, aztán olyan csúnyává csinálták, amilyenre lehetett, érted, a játékba. Whatever the opposite of a beauty filter is, and we get handed the result while everyone else. Mivel egy hogy hívják vagyok, ugye? Egy büdös nőgyűlölő geci. Prince of Persia Warrior Within. Bocs. Érted. Bezzeg az én időmben. Hát azért na.
Na, hát azért erre a gótlájra meg lehet zsírozni a bilincset. A kilincset, bocs. Érted? Ez meg. instances, it looks no different, Régen, or it régen nem looks fine, ilyenekkel or kellett it is dílelni, just the mint ez. technology. And to be clear, she's not hot enough is not my whole argument here. I am not saying every female character needs to look like a supermodel, but when it is this clearly Nem. intentional that she has been Szimplán csak altered, normálisan that kell decision tells kinézni. me you are either embarrassed or threatened, or you've got some other agenda, and you're indirectly saying that you do not think this character can be equally compelling and beautiful at the same time. Like, those two things cannot possibly live in the same person. This is nothing new. Caring how a character looks is not some gross gamer thing. Everybody does this. Movie fans, show fans, romantasy readers will go to war over the casting of their book boyfriend. The whole reason I initially got into Baldur's Gate 3 was because of countless girls Így posting van. videos Ó, of the geci, pretty makeup Baldur's and Gate, clothes that they were érted? styling their tabs Hát with. abba Pretending is. looks don't matter or that it is somehow only a thing guys care about is just dishonest, and it kills the conversation before it can even start. And with Faye, there has even been a clear change from her design in the previous games. Well, she's supposed to look realistic. Ezt mondom. Mi történt ezzel a karakterrel? De hallod, mennyivel jobban néz ki? Szóval, mint a karaktert, mint a személyiségét totál kifordították. Or she's dead. Figyelj! Ezt a karaktert nézem, én megértem Kratos, hogy ráment a csajra. Itt meg nem tudom, mi a faszom történt. It's a fantasy game. There's mythological beings all around. One of your companions is a quippy jelly cube. They have just put her in this safe, generic fantasy look that is completely forgettable next to Kratos. And it's not only her, it is the whole creative direction between the quippy, inanimate companions, lack of Kratos, lack of Norse-specific mythology. Just this morning, I saw a tweet from Santa Monica sharing more info about the enchanted pink set of talking ribbons named Rue that will accompany Faye on her journey, which is exactly the tweet that I would come back to for inspo if I were creating my next Barbie fantasy game. Legitimately, if I did not know Faye was an existing character, I would not know that this was supposed to be a God of War game, which even if you take the title off of the cover art, it still doesn't look like a God of War game. But again, if that is not your cup of tea, it is still a female lead, so you just need to accept it, or you might just hate women. Now, flip over to Evie. A studio hands you a new female lead, and despite some people missing Eve, including me, the overwhelmingly majority of the audience who likes this game was immediately excited. And for the record, I do think Evie is super cute. It is clear that they were going for an Alita type aesthetic, and as a 5'2" NPC myself, I am excited that we are finally getting a short queen in the lead role. But the same crowd that was just demanding you accept Faye as your new female lead once again goes, no, not that one. It is just a Gooner game. And then the real controversy, a whole wave of people calling Evie a literal child, and worse. Now, I have seen attacks coming from all sides. The internet is up in arms. Mondom, megint egy Ázsiából származó játék, ami nagy valószínűleg hatalmas siker lesz, mert egyértelmű, és ugyanaz, mint a Pragmata. Beszólnak neki egy olyan dolog miatt, amit ugye csak a pedofil, LGBTQ, DEI aktivisták gondolnak úgy, hogy ez biztos, hogy valamilyen gyerek tartalmaz, érted? Annyira gusztustalan geci, bazd meg. Journalists have already been writing articles about it, and while I do think at this point the discourse has gotten a bit out of hand, to try and be as fair as possible, I will admit that the very first shot I saw of her face, I thought she looked a little bit younger, but look... Ezt mondom, szóval ugye én ugye voltam már eddig 3-szor, ugye Japánban. Ember. Én nem tudtam megmondani viccen kívül, hogy most az a nő, vagy az a lány hány éves. Így ránéztem egy csajra, és 15 és 30 év között te nem tudod megmondani, hogy hány éves.
Eszméletlen, hogy milyen genetikával rendelkeznek az ázsiaiak. Ez valószínűleg csak érted főképp a nyugat számára, vagy olyanok számára, akik még nem voltak ugye Japánba, az olyanok számára furcsa, ahogyan kinéz ez a csaj, pedig én nekem nem jut eszembe az, hogy ez egy gyerek. Mert én már láttam elég japán arcot odakint, ugye az alatt a 3 alkalom alatt, és ja, ez így pont ugyanúgy néz ki, amire nem tudnám megmondani, hogy most ez egy 15 éves, vagy egy 30 éves. De nem egy gyerekre gondolnék. Amúgy. Nem az jut eszembe. Looking younger and a child are two completely different things. A 20-year-old is going to look younger than a 30-year-old or even a 25-year-old. The creator also stated that they wanted Evie to be shorter and a little younger than Eve, which does look to be the case. And even if you want to cherry pick that one shot of her, after watching the rest of the trailer, it is completely obvious she is an adult East Asian woman. Her full character model has even leaked at this point, further proving that we actually even got our first Evie cosplay, and she looks great. It is just so strange to me because petite features on an adult woman do not make her a Onnan tudod, hogy a játék sikeres, hogy a csajok elkezdenek cosplayelni. A játékból. Ez ilyen egyszerű. child or childlike. A younger looking face on an adult woman does not make her a child or childlike. Pull up any K-pop group or K-drama and you'll see this constantly. This is Lisa in her early 20s, one of the biggest pop stars on the planet. Same for so many Korean stars in their early 20s. And weirdly, we never saw this discourse over someone like Lily in the first game or Rebecca Chambers in Resident Evil, both petite young adult women. But the part that does kind of give all of this away though is that many of these same people tried this exact type of thing with the first Stellar Blade. They came after Eve as hard as they possibly could. Male gaze, offensive, unrealistic. I've even seen receipts now of the time when people claimed Eve herself. Szóval mi a probléma azzal, hogyha ez egy olyan játék, hogy érted, mi a probléma azzal, ha ez egy gunner játék, hogy male gaze, meg egyéb ilyen baromságok is. Szóval miért foglalkoznak leszbikusok vagy melegek azzal, hogy én mire verem ki? Miért probléma ez számukra? Én ezt nem értem. Nem mindegy nekik? Ők nem teszik. Ő nekik, az olyan embereknek ott vannak az ilyen karakterek, mint ez. Nem? Had a childlike face. The whole thing did not land. The game was a hit. Fans loved it. Of course, in the second game, fresh off of all of the Laufey discourse, with everybody already worked up about women in games, they were always going to come and swing even harder. Ja, and this time, the swing has shifted to the worst thing. Érted, ezek azok, akik mondják, hogy mi nekünk több nőkre van szükség a játékunkba, de nem az ilyenekre, mint ez, hanem mi nekünk az olyanok kellenek, mint ez. Szóval ezt mondom, hogy nem mindegy az, hogy mit reprezentál az, amit reprezentálni akarnak. Nekik az a reprezentáció kell, amit ők mondanak, hogy reprezentáljon. That they could think of, she's literally a child. But like I said, it is not just Evie. Eve was also problematic. To be was unrealistic. There was a time Bayonetta was not accepted. The new Lara Croft needed dragging for wearing makeup. A fully clothed, high-collar character like Amelie from Knight's Path was just called unrealistic and tradwife-born. And that unrealistic claim gets me every single time because where was this realism crowd for something like Baldur's Gate 3? A game that I love, game of the year, but also a game where, if you wanted to, you could take Shadowheart, Bazel, and Karlach into battle completely booty naked with no mods required. Why did they show up for 1348 Ex Voto with a female lead in a full practical suit of medieval armor? Így van.
because it was never about realism. It is about which women and which games are allowed to be attractive, and underneath that, it has never really been about female leads at all. It has always been, no, not that one. The second a female character threatens the narrative or the developers, she is shoved out the door, insults flying, a pawn that gets moved off the board the moment that she's inconvenient. But finally, moving away from character design, we do have to address the other elephant with God of War, the repeat pattern of male-led franchises being handed to female leads. Now, I don't know. God of War Laufey could end up being a great game that fans unite together on and end up loving. I don't know the future, but even if that does happen, it is obvious that Santa Monica is making a lot of creative decisions with this game that at the very least are sparking a lot of backlash from their fan base. From the quippy blue cube, sparkly talking ribbons, and quirky millennial dialogue to playing as Faye herself, at the heart of it, you've still got a beloved male-led franchise that is doing great and has been around for the last 20 years. The studio then decides it wants to tell a woman's story, which is completely fine, but instead of building her a brand new world, they hand her an existing one and move the original lead into the passenger seat or the trunk. And I think that if this was just a one-off thing, not a consistent pattern, people might not be so vocal. Így van. Ha a Sony 100%-ig biztos abba, hogy ez a játék, hogy ezzel a színésznővel, ezzel a szereppel, érted, hatalmas siker lesz, építsen neki egy saját világot, egy saját névvel. Ne pedig húzza rá egy már létezőre. Ilyen egyszerű. Erről van szó. Cool about it. I don't know, it's hard to say because the tone is pretty different too with this one, but Sony Studios just can't stop doing this. Naughty Dog killed Joel and handed you Ellie and then made you play as Abby for half of the game. Uncharted spun off without Nathan Drake at all, just Chloe and Nadine. Ghost of Tsushima does huge numbers, and the follow-up, Yote, is not Jin's story anymore, it is Atsu's. And not Sony, but same thing with Geralt finishing his story in Witcher 3, and now Witcher 4 belongs to Ciri. Now, to be clear... Ezt se értem, ez is egy baromság, szóval ugyanez a Witcher franchise is, hogy az Geraltra épült. Geralt definiálja a Witcher franchise-t. Miért jön Witcher 4 név alatt Cirivel? Ha a CD Projekt Red 100%-ig biztos abba, hogy működni fog Cirivel a játék, akkor miért számozott Witcher 4 lesz a játéknak a neve? Miért nem csinálnak neki egy saját új franchise-t, amire ráépítik? Ilyenkor jön a kérdés, hogy ezeknek a cégeknek mégse annyira fontos a női reprezentáció, nem ér meg annyi munkát, hogy egy új franchise-t építsenek nekik? Tényleg csak ez a lustaság, ez ennyivel egyszerűbb, hogy akkor már van egy franchise, amit már felfuttattak férfiakkal, húzzunk rá egy nőt. Mégis ki itt a nőgyűlölő? Ki az, aki nem tiszteli a nőket? Érdekes. I love Chloe, I love Ellie, I love Ciri, and I don't think playing as them is a bad thing, but it is about what they keep being used to do and any type of discourse that follows. Replacing or sidelining a beloved protagonist, any protagonist, a man or woman, will inevitably get pushback. That is very normal. We just talked about it with Evie replacing Eve, and it even happened with something as beloved as Red Dead 2. But the second it's a woman stepping into a man's role, the conversation just ends because suddenly you're not allowed to ask whether it was a good creative call, whether it still appeals to the target audience, whether it's something that fans can rally behind, because now you hate women. And this is not specific to gaming. The same move has played out across Marvel, across Star Wars. Én már megkaptam, hogy nőgyűlölő vagyok, pedofil vagyok, mert játszok a pragmatával, náci vagyok, mert nem támogatom az olyan játékokat, mint ez. Figyelj, én együtt tudok ezzel élni, nekem ez nem probléma. Én szeretek ezekkel a jegyekkel együtt, szóval érted, nyugodtan. The whole the forces female thing, sold as being more inclusive, but it tends to land as taking something that people mostly... Meg lehet nézni a Star Wars franchise-t is, mennyire jól sikerült az, hogy
megpróbálták puszifikálni. Mindent a nők. Az erő is nő. Minden is nő. Men love, deciding it's problematic and then fixing it for the modern audience. And that tells me it is not actually about telling women's stories at all. I think if that were the Így van. case, we would probably see a lot Mondom, more hát brand new a legnagyobb női nevek, azok mind férfiak tollából származik. Mind férfiak tollából származnak. Ugye? Lara Croft, Sarah Connor, az Alienből, mi is volt a neve a csajnak? Most így hirtelen nem jut eszembe. Kill Bill például. Érted? Szóval ez ilyen egyszerű. new stories and characters standing on their own. It is more about coming down on masculinity and breaking existing toys because it really only ever runs in one direction. When is the last time you saw anyone ever take an established and very well-known female lead and swap her out for a man? The next Horizon game is not going to be led by Erend. Lara Croft's next adventure is not going to sideline her for Winston the Butler. The Alien franchise is not going to cast a man as the lead role for their next movie, which again, like I said, is kind of where the Stellar Blade sequel shows us another angle. Shift Up has seemingly benched Eve for a brand new lead, and while I am going to really miss her, this is completely different from the God of War situation. Evie still fits the world extremely well and is someone that the existing audience would want to play as. Despite their differences, you cannot tell me that she does not fit the existing Stellar Blade expectations. I mean, come on, they are clearly still building this game for their target audience, and they even split from Sony to do it on their own terms. And that's the part that kind of made this whole week a little funny to me. After all of the discourse started with God of War, I knew that if I was just a little patient, this argument would settle itself in record time. Enter Summer Game Fest and all of the other titles featured across Xbox and PlayStation, where it fell apart pretty quickly and we saw such a celebration for women in games across the board. Resident Evil Veronica, Final Fantasy VII Revelation, and Street Fighter VI, 1666 Amsterdam, Gundam Rogue Orbit, Alien Isolation 2, Ace Combat 8, Castlevania, Belmont's Curse, Beast of Reincarnation. I'm sure there's more that I missed, but plenty of games with upcoming female leads or prominent female characters that fans are super excited for. I don't think anyone is mad that Faye exists, and I'm sure a lot of people probably like her as a character, but even if you think the game will be good, taking a beloved male protagonist in his own series and giving him the same treatment that we continue to see happen, while also tonally changing the game, and then not understanding how there could be pushback, is why we will continue to see this discourse happen. Players are tired of pointing at something with their own two eyes and being told that it is not happening. While gaming in general has always skewed male, God of War in particular has always leaned hard in that direction, and that is not to say that women do not enjoy the series as well, but it is not hard to understand that many fans would of course rather play as Kratos in a God of War game than his dead wife. It's kind of like a bully on the playground who has been smacking you around every day for years, and you've just been taking it because that's how it's gone for as long as you can remember, until one day you catch his hand and you tell him to stop hitting you, and he looks at you like you are the one that has the problem. We are not the bullies for asking the smacking to finally stop. And all of the pushback lately in general, not just Laufey or the ongoing female character debate, but Mixtape, Stop Killing Games, players voting with their wallets, tired of paying more for getting less, voicing what they think. The sheer venom that pushback always gets from journalists, the internet, or just people in the industry is... Szóval, ja. Egyszerűen nevetséges. De van még itt videó. Nézzük meg azt is.